Gerendás Zsófi vagyok, marketingasszisztens és az online csapatban dolgozom. Most már 1,5 éve dolgozom a DM-nél. A kedvenc feladatom a social media csatornák kezelése. Elsősorban azért szeretem, mert közvetlen kapcsolatot ápolok a vásárlókkal, és ez nagyban segíti a munkámat, hogy olyan visszajelzéseket gyűjtsek, ami a DM számára fontos. Amikor egy új feladattal kezdünk el foglalkozni, akkor általában összeül a csapat, összedugja a fejét, és egy közös megbeszélésen döntjük el, hogy mi legyen a koncepció, ami utána kidolgozásra kerül. Ez mindenki számára nagyon érdekes, hiszen mindenki hozzá tudja tenni az ő munkáját, és így áll össze egy egészé. Ami nagyon fontos számomra, hogy tudom, hogy itt megbecsülnek, értékelik a munkámat, és fontos tagja vagyok a csapatnak. A DM-ben nagyon jó az, hogy miután hazamegyünk, nem kell hazavinnem a munkát, így otthon tényleg a magánélettel, a barátokkal, a családdal, illetve a kutyámmal tudok foglalkozni. Az itt eltöltött 1,5 év alatt rengeteget tanultam azt, hogy kell egy nagy csapatban dolgozni, hogy egy nagy kampányt hogy kell összeállítani. Ezek a tapasztalatok mind arra sarkalnak, hogy a jövőmet is itt képzeljem el a DM-nél. Remélem, hogy hosszú távon egy szép karrierívet tudok majd befutni.